A harmónia útja tovább folytatódott egy mesebeli lagunában, ahol a víz és a természet varázsa összetalálkozott. Guillaume és Kália azon a helyen találta magát, ahol a tenger borostyán zöld, tiszta vize lágyan simogatta a partról kihajló növényeket. Kália mosolyogva nézett guillaume és a laguna szépségétől elragadtatva szólt. Szépséges varázsod, mesébe repít veled. Boros színű arcod látva, lelkem remeg. Csodálom léted, mélységedben nézve, szépséged éltet. Guillaume kália kezét fogta, és mélyen a szemébe nézett, ahogy válaszolt. Te vagy a misztikus tündérmese, amely valóra vált. A laguna, e varázslatos szigeténél mindent elfeledve csak téged látlak. Kália és Guillaume együtt sétáltak a laguna partján, és Kália folytatta, Más világ vagy, földi paradicsom. Lelkemben hullámot, szavait iszom. Isten adta fény, táncol benned és bennem. Szemedben szépséged, rabul ejt engem. Guillaume a napfényben tündöklő vizet nézte, miközben válaszolt lelked és a laguna között nincs határ, mint ahogyan a tenger és a part is egyesül. Amikor rád nézek, a világ másodlagossá válik, és csak a szépséged marad. Kália és Guillaume elindultak a laguna partján, miközben a nap lassan nyugovóra tért. Kália azt mondta, mi kegyes az Isten hozzánk. Laguna szépségét bontja, melynek csábítását a világba hozta. Guillaume tekintete a horizont felé fordult, és azt válaszolta. Isten a természetben is üzen nekünk, ahogyan a laguna Titkait megmutatta, úgy a szívünk mélyén is ott rejlik üzenete. Ahogy a napfény lassan alábukott a láthatáron, Kália és Guillaume a laguna vize mellett álltak, kezüket egymáséba fonva. Kália a halkan mondta, szárnyalok a parton, téged csodálva, lelkemben szépséget szívemnek dalolja, boldogságának szárnyaló örömét, Laguna szellemében mindenbe szeretnék. Guillaume a szívébe nézett, és ezekkel a szavakkal válaszolt. Te vagy a szerelmem szelleme, az örömöm és a harmóniám. Ahogyan a Laguna a szigetét öleli körbe, így vagy te is mindig velem. Kália és Guillaume, a laguna szépsége és az egymás iránti szerelmükben való mély hit által kapcsolódtak össze. A víz simogató érintése és a napfény játéka a hullámokon megteremtették a tökéletes harmóniát közöttük. A harmónia útja egy újabb varázslatos helyszínen folytatódott, ahol a természet és a szív hangjai újabb mélységeket hoztak felszínre. A szerelem újabb csodákat alkotott, és újabb fordulatot vett, ahogy Guillaume és Kália eljutottak az Indus földjébe. Az idilli táj, a zöldellő dombok és a tiszta folyó hivogatóan terült el előttük. A napsugorai gyengéden simogatták arcukat, és a természet csendjét még a szellő susogása sem szakította meg. Ahogy haladtak előre az Indus földjében, hirtelen egy titokzatos alak tűnt fel előttük. Egy női alak volt, akinek hosszú haja a szélben lebegett, és szeméből a bölcsesség sugárzott. Guillaume és Kália megálltak, és a nőre figyeltek, amint beszélni kezdett. Üdvözöllek, utazók! Én vagyok Istár. A szerelem istennője és az élő szerelem hírnöke. Tudtam, hogy eljöttök, és most segíteni fogok nektek a következő lépésben. Guillaume és Kália elcsendesedtek, ahogy Istár szavait hallgatták. Isten tovább beszélt. Az indus völgye hordozza a szerelem éltető erejét. Ahhoz, hogy tovább haladjatok, először meg kell tanulnotok meghalani a természet szívdobbanását és a saját szívetek üzenetét. Káli arca mosolygott és megkérdezte, Istár, hogyan tudjuk ezt megtenni? Isten mosolygott, és azt válaszolta. Csukd be a szemed, és engedd, hogy az indus völgyének csendje átjárjon. Hallgasd a folyó finom csobogását, a szél susogását a fákon, és érezd a föld rezgését a lábad alatt. Figyelj a saját szíved ritmusára, és engedd, hogy a szerelem és a harmónia átöleljen. Guillaume és Kália egymásra néztek, majd becsukták a szemüket, és elmerültek a természet csendjében. Ahogy hallgatták a csendet, és érezték a természet erőit, valami mélyen megmozdult bennük. Kália érezte, hogy a szívverése összhangba kerül a folyó zenéjének ritmusával, míg Guillaume úgy érezte, mint a földrezgése összekapcsolná őt a körülötte lévő világgal. Egy idő múlva Guillaume és Kália egyszerre nyitották ki a szemüket. Istár elégedetten mosolygott. Látom, hogy meghallottátok a természet szívdobbanását, most már készek vagytok arra, hogy tovább haladjatok az élő szerelem útján. Kália szívét boldogság töltött el, és Guillaume kezét fogva köszönetet mondott Istárnak. Ahogy folytatták az utat az Indus völgyében, a szívük tele volt reményel és izgalommal. Az élő szerelem útja még messze vezette őket. Az Indus völgyének csendjében és harmóniájában Guillaume és Kália, ahogy tovább haladtak, észrevettek egy vimanát, aminek a bejáratánál egy írásfot látható, egy kőtáblára vésve. Kedves utazók! Ezen az úton keresztül számos próba és feladat vár rátok. De minden egyes kihívás hozzájárul a lelkerőtök és az élő szerelmetek feltámadásához. Egy feladatot adok most nektek. Nézzetek körül a völgyben, és találjátok meg az öt eltűnt virágot, amelyek az élő szerelem jelképei. Ezek a virágok a szerelem különböző mélységeit és jellemzőit testesítik meg. Amikor mindegyiket megtaláltátok, térjetek vissza hozzám, és megmutatom nektek, hogyan folytathatjátok az utat. Bízom bennetek, hogy elnyeritek a szerelem istennőjének áldását, és megértitek az élő szerelem mélyebb jelentését. Szeretettel, Istár. Guillaume és Kália egymásra néztek, majd izgatottan elindultak a völgyben, hogy megtalálják az eltűnt virágokat. Ahogy barangoltak, a természet csodálatos szépsége és az élő szerelem ereje körülöttük vibrált. Mindegyik virág egyedi volt. Guillaume és Kália mindegyiket egy-egy újabb kihívásnak érezte. Aj rátaláltak a virágokra, újabb, mélyebb megéléssel és tudással gazdagodtak. Végül, miután megtalálták az öt virágot, visszatértek Istárhoz. A szerelem istenője mosolygó fogadta őket, és elmesélte, hogy az eltűnt világok valójában azt a belső erőt és mélységet jelképezik, amelyet mindketten megtapasztaltak a kapcsolatukban és az utazásuk során. Istár további bölcsességeket osztott meg velük, és megáldotta szerelmüket. Ahogy Guillaume és Kália újra elindultak, szerelmük erősebb volt, mint valaha. Az Indus-völgye mögöttük maradt, de az útjuk még hosszú volt.